Készülünk a Construmára, a Lakberendezők Országos Szövetségén lesz pár székünk, mind a Mezozen Kft. Által közösen készített fehér székek, illetve az új veszprémi Ply Design Kft.-vel közösen készült karfás székek is. Most éppen próbáljuk az elfekvőben lévő készleteinket összeszedni több helyről is. Két boltot is megjártunk Budapesten, ahonnan elhoztunk két széket, és most indulunk tovább a Construmára, és így remélhetőleg elég szék lesz ahhoz, hogy a standon ne keletkezzen űr. Megérkeztünk a Construmára, és most várakozunk, hogy kiváltassuk a behajtási engedélyt, és akkor le fogjuk tudni tenni a kis székeinket a standra, és mindjárt mi is sorra kerülünk, és behajthatunk. Most már tényleg itt vagyunk, sikerült megtalálni a standot is, már az elején ez nem volt olyan nagyon könnyű. És hát mivel a stand még nagyon nincsen kész, ezért ide hordtuk be az összes kis cuccot. Ez a Construma kiállítás, ez egy elég nagy magyarországi építőipari kiállítás, és ezen belül van egy Otthon Design nevű kiállításrész, és itt különböző kiállítók szerepelnek, és a mi tárgyaink a Lakberendezők Országos Szövetségének a standján szerepel. Elkészült a stand, itt láthatóak a székek, szerintem elég jól mutatnak. A kiállítás április 6-ától 10-ig van nyitva, és addig tekinthetőek meg ezek a dolgok, amiket idehoztunk. Elhoztuk a Mezozen Kft. Közösen készített fehér székeket, és elhoztuk az újonnan elkészült Ply Designnal közösen készített karfás széket, aminek mind a lába, mind pedig a palástja immár teljesen saját fejlesztés. És azt hiszem, hogy elég régen volt, tehát talán 10 éve, hogy valóban nagy sorozatban gyártott, vagy legalábbis nagy sorozatra szánt, mert azért ez még csak egy prototípus, Magyarországon tervezett és gyártott bútor, ülőbútor készült volna. Úgyhogy ilyen szempontból szerintem ez egy elég izgalmas dolog, és nekünk is egy elég nagy kaland, hogy ez mennyire lesz működőképes. Minden esetre már most elég komoly érdeklődés tapasztalható. Ezek gyakorlatilag az első prototípusok. Egyelőre még csak 8 darab van belőlük. 2 ment a Made in Hungary kiállításra, és 6 darab van itt. Hát gyakorlatilag egyelőre ezeken kívül nincsenek is más darabjaink. Jelenleg 2 változatot készítettünk a székekből. Egyik Natur diófurnéros, mind a láb, mind pedig a székpalást diófurnérral van borítva, ez színfurnér, tehát nem dekorit, hanem amennyire csak közel lehet a természetes fához, annyira közel is van hozzá. A másik változat pedig fehérolajos tölgy, ez is színfurnéros, ez látható, egy kicsit világosabb és sápadtabb színű. Ez egy ilyen fehér pigmenttel ellátott olajjal van lekenve, azért is van egy ilyen kicsit fehéresebb színe, és akkor ezekhez passzoló kárpítozással vannak. A dióhoz sötétbarna, a tölgyhöz középszürke. Lesznek egyéb színfurnéros változatok, vagy akár dekoritosak is, ami mondjuk egy esetleg olcsóbb árkategóriás szék lehet, és ilyen módon mondjuk esetleg projektekben, vagy egyéb olyan piacokon, ahol az ár nagyon fontos, tudunk egy kicsit versenyképesebb árakat is kínálni. És hát gyakorlatilag most vágunk bele ennek a széknek a sikerre vitelébe, úgyhogy ez az elkövetkező 1 év, az biztos, hogy perdöntő lesz, és nagyon izgalmas is. Sőt, lehet, hogy nem is inkább az 1 év, hanem mondjuk az elkövetkező fél év. Ezen a hétvégén 2 kiállításon is megjelentünk az új székekkel. Hát most érkeztem meg a Construmáról a Made in Hungary kiállításra,
előtte egész nap a Konstrumán voltam. Elég sok érdeklődést kaptunk, sok telefonhívást, és hát itt is elég nagy meglepetésért, mert egy díjat nyert a szék. A Made in Hungary az egy ilyen független kiállítás, ami különböző pályázati pénzekből és egyéb támogatásokból áll össze. Ugye először történt az, hogy egy biztosítótársaság díjat ajánlott fel 3 munka számára, és az egyiket elnyertem. A díj neve Határtalan Design. Eléggé meglepődtem, mert előtte nem közölték velem ezt, vagy nem szóltak, és akkor így ott álltam a tömegben, és akkor egyszer csak szólították a nevem, úgyhogy igazából az első pillanatban az volt a legkomolyabb gondom, hogy kinek tudjam a gondjaira bízni a táskámat, amíg átveszem, mert hogy azért mégiscsak ciki úgy odalépni a Visegrádi Alap elnökasszonya elé, úgyhogy elég meglepő élmény volt. Ezek a kiállítások mindig elég érdekesek, mert először kap az ember ilyen igazán széleskörű visszajelzést arról, hogy az emberek hogyan használnák, illetve hogyan viszonyulnak a tárgy felé. Előtte csak nagyon limitált visszajelzést tud az ember begyűjteni, esetleg barátok vagy ismerősök, vagy esetleg maga a gyártó mond róla valamit, és ilyenkor azért mindig egészen más, amikor olyan emberek, akik korábban nem voltak érintettek ebben a folyamatban, reagálnak. Igazán pozitív meglepetés volt számomra az, hogy milyen széleskörű érdeklődés volt így a székek iránt, és hogy az emberek nagyon pozitívan reagáltak rá. Láttam, hogy így az emberek így eldalogolnak mellette, és így egyszer csak így megállnak, és így rámutogatnak, és így közelebb mennek hozzá, úgyhogy ez igazán jó érzés. Igazából azt is mondanám, hogy lehet, hogy még jobb érzés, mint amikor az ember először meglátja készen. Végül is ezért készült a szék, tehát az embereknek, vagy a felhasználók számára készült, és az mindig egy ilyen kicsit, hát ilyen megható pillanat, amikor úgy az ember az első visszajelzéseket látja, és azok pozitívak, az mindig egy ilyen nagyon, nagyon jó érzés. Annak ellenére, hogy nagyon sok munkával járt, meg nagyon kimerítő volt, de azért így azt kell, hogy mondjam, hogy megérte.